Na hát, sziasztok, szép estét kívánok mindenkinek. A mai napon ismét összejöttünk egy közös Zoom találkozóra, és egy olyan témakörrel készültem, ami azt gondolom, hogy nagyon sokakat érint a hálózatépítés területén, ez ugye a halogatás vagy cselekvés. Ugye sokszor ez a mindennapos dilemma nagyon sok embernél. Ugye a halogatás, az MLM üzletépítés láthatatlan ellensége, azt mondják, vagy akár, ha belegondoltok, akkor lehet a tanító mestere is. Hogy miért mondom ezt, erre ki fogok térni. Én biztatlak titeket, hogy jegyzeteljetek bátran, és hogyha bármi kérdés felmerül, akkor a végén, hogyha jut rá idő, akkor át tudjuk beszélni. Nos, hát minden ember életében jelen van valamilyen formában a halogatás. Nem azért halogatunk, mert lusták vagyunk, nem azért, mert nem akarunk sikeresek lenni, nem vágyunk a sikerre, és nem is azért, mert nincs elég álmunk vagy célunk. A legtöbb esetben a halogatás mögött, akár hiszitek, akár nem, félelem, bizonytalanság, önbizalomhiány, vagy a tökéletességre való törekvés áll. Az MLM üzletépítés világában a halogatás különösen veszélyes, lehet, hogy már ti is megtapasztaltátok. Ugye itt a mi üzletünkben tudjuk jól, nincsen főnök, ami egy bizonyos szempontból nagyon-nagyon jó dolog, de azért hát veszélyes is tud ez lenni. Hiszen nincs főnök, aki számon kérje, nincs kötelező munkaidő, nincs kötelező munkahely, ahova be kell járnunk, nincs jelenléti ív, amit ki kell töltenünk, hogy ettől eddig dolgozzunk. Kizárólag minden azon múlik a mi üzletünkben, hogy képesek vagyunk-e saját magunkat, önmagunkat megtanulni, vezetni. Az MLM-ben a siker gyakran nem a legtehetségesebbeké, hanem azoké, akik akkor is tudnak cselekedni, amikor abszolút nem állnak úgy össze a környezetben a dolgok, tényleg mindenkinek az életében ugye vannak kihívások, vagy amikor egyáltalán nincsen hozzá kedvünk, de mégis tudjuk azt, hogy mi a célunk, mi felé haladunk, és milyen feladatokat kell megtennünk a saját csapatunkért, a saját üzletünkért. Nézzük meg, hogy mi is valójában a halogatás. A halogatás nem az idő kezelésének a problémája. Sokan egyébként ezt gondolják, mert ugye sokan arra hivatkoznak, hogy jaj, hát most ezért nincs időm, most azért nincs időm, és ugye elsorolják, akár több percen keresztül, hogy miért is nincs idejük, de sokszor amíg kifejtik ezt a dolgot, hogy miért nincs idejük, annyi idő alatt tulajdonképpen valószínűleg azt a kis rutin feladatot, amire szüksége lett volna az illetőnek, meg is tudta volna akár tenni. Szóval a halogatás nem az idő kezelésének a problémája, hiába gondolja ezt sok ember. A halogatás inkább az érzelmek kezelésének a problémája. Amikor valaki azt mondja, hogy majd holnap írok annak az érdeklődőnek, aki rám írt, majd jövő héten készítek egy videót, mert most mit tudom én, most még fodrászhoz kell mennem, vagy nincsen rendben a lakás, majd ha többet tudok a termékről, majd jövő héten felkészülök, majd ha jobb lesz a Facebook oldalam, most még egy kicsit szépítgetem, majd, ha több önbizalmam lesz, majd, hogyha készen állok rá, majd akkor csinálok egy videót. Én nagyon-nagyon-nagyon sokszor hallottam ezt a 9 év alatt, és valószínűleg ti is találkoztatok már így a csapatotokon belül, Ajaj. vagy akár saját magatokon is tapasztaltátok ezt. Szóval valójában nem az idő hiányzik, hanem a bátorság. Az MLM-ben a legtöbb ember nem a feladatot halogatja, hanem az érzést, amit a feladat
kivált belőle. Már előre tulajdonképpen levetíti saját magának, hogy úristen, az a videó biztos, hogy nem lesz tökéletes, biztos, hogy bakizni fogok, mit fognak szólni a többiek, úristen, nem fogok tudni megszólalni, nem fogok tudni minden tapasztalatot átadni, és tulajdonképpen saját magát ugye lebeszéli az illető. Szóval a halogatás leggyakoribb okai az MLM-ben az első, az az elutasítástól való félelem. Ez az egyik legerősebb akadály mindenkinél. Sokan attól tartanak, hogy mit fognak szólni mások, mit gondolnak rólam, mi lesz, ha nemet mond arra, hogy én felajánlok neki egy lehetőséget, vagy hogy megmutatnám neki a katalógust, vagy megmutatnék neki egy terméket, hogy hogyan működik. Ezért inkább ennek a félelemnek a bűvkörében, hogy így fogalmazzak, inkább nem is írnak senkinek, inkább nem is keresnek meg senkit. Pedig az MLM, ugye tudjuk jól, az MLM egyik legfontosabb törvénye, íratlan törvénye, szabálya, tulajdonképpen az elutasítás, ugye amikor nem választ kapunk, a, az nem nekünk szól, az nem egy személyes visszautasítás. Nekem is ezt az elején nagyon hamar meg kellett tanulnom, mert én is rengeteg nemet kaptam egyébként. És a mai napig is nagyon sokan elutasítanak. Jó, már annyian nem, vagy lehet, hogy már én nem veszem annyira fel. Ma már tudom, hogy az emberek nem engem utasítanak el, és azt gondolom, hogy már ti is tudjátok, hogy amikor elutasítást kaptok, az nem nektek szól, hanem tulajdonképpen egy ajánlatot utasítanak el, egy lehetőséget. Nézzük, a, mi is még tulajdonképpen a halogatás leggyakoribb oka. Hát tulajdonképpen ez a bizonyos maximalizmus, a tökéletesség csapdája. Sokan úgy gondolkodnak, hogy még nem vagyok elég jó, még nem tudok mindent, még nincs elég eredmény, sikerélmény, amit fel tudok mutatni másoknak. És ez tulajdonképpen a tökéletesség csapdája. Sikeres vezetők nem azért lettek sikeresek, mert mindig mindent tudtak, vagy jelenleg is tudnak, hanem azért, mert beleálltak ebbe a dologba, és akkor is ennek ellenére, hogy nem tudtak mindent, elkezdték csinálni. És csak csinálták, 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 tudjátok, szemellenző fel, se jobbra, se balra, és szépen mentek a cél felé folyamatosan, következetesen minden egyes nap. A harmadik dolog, hogy túl sok az információ. Ugye a mai világban látjuk nagyon sok social médiában, tényleg videók, képzések, könyvek, podcastek, webináriumok százai érhetőek el, és hát persze, igen, a tanulás fontos, hiszen tanulás nélkül ugye nem lehet fejlődni és haladni ebben a szakmában sem. Viszont sokan csak tanulnak, ahelyett, hogy cselekednének. Ez az úgynevezett produktív halogatás. Úgy érzik ezáltal, hogy nekiállnak tanulni, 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 de nem cselekednek, nem tesznek bele effektíve munkát. Tehát mondjuk, amit megtanultak, azt nem kezdik el alkalmazni, és akkor ezáltal, hogy ők tanulnak, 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 esetleg kampányokon keresztül, vagy hónapokon keresztül, azt érzi, hogy persze, hát ő dolgozott, de valójában ezzel ugye nem építi senki az üzletét. Jó, tehát meg kell találni ezt az egészséges egyensúlyt, én azt gondolom, hogy oké, kell a tanulásra, ugye időt szentelnünk, de hát azért a cselekvés, ez ugye önmagában szerintem sokkal, de sokkal fontosabb, mert gyakorlatban én azt vallom, és én ezt tapasztaltam, nem csak ebben a szakmában, hanem más szakmában is. Szerintem a gyakorlatban sokkal jobb elsajátítani dolgokat, és sokkal hamarabb
meg is tudjuk tanulni, mint elméletben. Nézzük, hát ugye a kudarctól való félelem közben Ritus be akar jönni, úgyhogy beengedem. Sokan azért nem kezdenek bele, mert félnek attól valamibe, bármibe itt az üzletünkben, mert félnek attól, hogy nem sikerül. Szia, Ritus, örülök, hogy itt vagy. Um, Sziasztok! Az MLM-ben tudomásul kell venni, hogy a mi üzletünkben, én mindig mondom, hogy ez egy gyönyörű üzlet, de azért is gyönyörű, mert nálunk nincs olyan, hogy kudarc. Ez tényleg csak nézőpont kérdése. Nálunk tapasztalatok vannak, visszajelzések, és lehetőség a fejlődésre. Jó? A kudarcot is lehet mindig más szemszögből, és érdemes is más szemszögből nézni. Most hogyan hátráltatja a halogatás a mi üzletünket? Akár hiszitek, akár nem. Én ezt ugye sokszor mondtam, hogy persze lehet várni, akár egy megkeresésnél, akár azzal, hogy valaki elkezd gyártani mondjuk videókat, posztokat, saját tapasztalatokat, de azért nem érdemes ezt átvinni halogatásba, és várni, amíg minden tökéletes lesz, és minden passzol, mert addig a pontig, amíg valaki felkészül arra, hogy ő tökéletesen át tudja adni az információt, addig, amíg az ember erre vár, és erre felkészül, és mindent is meg akar tanulni, hogy tökéletesen át tudja adni, addig elképzelhető, és ezt is tapasztaltam 9 év alatt, nem egyszer, nem kétszer, elképzelhető, hogy ez alatt az idő alatt más tanácsadó nő az üzleten belül meg fogja találni pont a mi ismerőseinket, és más fel fogja ajánlani neki a lehetőséget, és szépen be fog hozzá csatlakozni. És mindezt azért, mert valaki esetleg arra várt, hogy ő tökéletes legyen, ugye halogatott. Szóval hogyan hátráltatja a halogatás a mi üzletünket? Elvesznek kapcsolatok. Egy érdeklődő, aki ma érdeklődött nálunk, ma nagyon lelkes volt. De egy hét múlva már mással fog foglalkozni. Már lehet, hogy másra ír rá. Már lehet, hogy más fogja megkeresni, és ajánlatot tenni neki. Aki gyorsan reagál, szinte azonnal, vagy amilyen gyorsan csak lehet, azért, ha lehet 24 órán belül, azok igenis mindig előnybe fognak kerülni ebben az üzletben is. Ugye miért is hátráltatja a halogatás a mi üzletünket? Mert ha halogatunk, akkor tulajdonképpen hát vagy megáll a lendületünk, vagy el sem tud indulni, be sem tud indulni. Ugye az MLM lendületből épül. Ha egy nap valaki kihagyja azt, hogy nem foglalkozik az üzlettel, oké, nem történik semmi, hát előfordul, hát ugye a munkahelyen is vannak azért szabadnapok. Viszont ha egy hétig nem foglalkozik ezzel valaki, akkor azért az már érződik. Hogyha valakinek csapata van, akkor a csapat is azt kőkeményen megérzik. Hogyha valaki mondjuk egy kampányon keresztül, vagy egy hónapon keresztül nem foglalkozik az üzletével, nincsen jelen, nem látható, nem posztol, nem beszélget, akár a vásárlóival, akár a csapatával, akkor hát mondhatom azt, hogy szinte kezdheti újra előről az egészet. Oké, hogy van egy alap, de, de hát majdnem, hogy újra lehet kezdeni. Tehát újra lendületbe kell jönni. És sokkal nehezebb szerintem újra felvenni a ritmust, újra lendületbe jönni, mint hogy megtartani ezt a lendületet. Legalábbis nekem ez a tapasztalatom. Csökken az önbizalom, ha halogatunk. Minden elhalasztott feladat egy apró üzenetet küld az agyunknak. Nem bízom magamban. Minden elvégzett feladat pedig azt sugallja az agyunknak, hogy oké, ma is számíthattam saját magamra, és nagyon ügyes vagyok ma is. Ma is ügyesen megcsináltam, amit elterveztem. Ha halogatunk,
akkor csökken a csapat motivációja is. A vezető, ugye tudjuk jól, példát mutat. Ha a csapat azt látja, hogy nincs aktivitás, nincs kommunikáció, nincs jelenlét, akkor bizony ők is be fognak lassulni. És most akkor felvetek egy kérdést, és azonnal meg is fogom nektek válaszolni. Tud-e segíteni a halogatás? Meglepő módon, Nem. akár hiszitek, akár nem, de igen, tud segíteni, ha, Igen? ha felismerjük az üzenetét. A halogatás ugyanis sokszor egy jelzés. Megmutatja, hogy hol félünk, mi az, amitől félünk, hol hiányzik, miben hiányzik a tudásunk, hol szükséges még fejlődnünk, hiszen hogyha valamit halogatunk, akkor ott nekünk azzal dolgunk van, azzal nekünk feladatunk van. Hol van önbizalom hiányunk. A halogatás tehát nem feltétlenül ellenség, hanem inkább lehet úgy is tekinteni rá, mint egy figyelmeztető lámpára. Hogyan tudjuk legyőzni a halogatást? Ugye különböző praktikák vannak, biztos, hogy hallottatok már, hiszen már említettem én is, meg szerintem olvastátok is már páran, ugye az 5 másodperces szabályt például. Ugye, hogyha valamin gondolkoztok, akkor számoljatok vissza 5-től visszafele, és azonnal álljatok bele a feladatba, ne kezdjetek el rajta gondolkozni, ne agyaljátok túl, mert minél többet gondolkoztok rajta, tulajdonképpen annál jobban le tudjátok saját magatokat beszélni, vagy annál jobban hátráltatni tudjátok saját magatokat, hogy jó, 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 még egy kicsit dolgozunk rajta, még egy kicsit tökéletesítünk a módszeren. Öm, Lehet 5 perc, nem csak 5 másodperces szabályt, hanem 5 perces szabályt is bevezetni az üzletetekben. Például van egy olyan feladat, ami számotokra úgy érzitek, hogy megerőltető, akkor győzzétek meg saját magatokat, hogy oké, nem baj, viszont én most ezt 5 percig akkor is csinálni fogom, beleállok ebbe a dologba. Megnézem, hogy mit tudok kihozni 5 perc alatt, vagy 10 perc alatt saját magamból, de legyen csupán 5 perc. Például, ha te nem szeretsz mondjuk hideg üzenetet küldeni, most ez jött fel, akkor próbáld ki, hogy csak 5 percig, nem több, csak 5 percig küldjél hideg üzeneteket. Vagy 5 percig foglalkozz azzal, hogy különböző csoportokba beteszel különböző posztokat. És az esetek többségében meg fogod figyelni saját magadon, hogy tulajdonképpen így, hogy csupán 5 percet foglalkozol ezekkel a feladatokkal, amik esetleg belőled rossz érzést váltanak ki, vagy nem vagy biztos benne, hogy neked ez biztos, hogy működik-e, vagy jó-e, és rá fogsz jönni arra, hogy hát 5 perc tényleg nem is volt olyan nehéz, és ezt tulajdonképpen tovább fogod csinálni. Mert lehet, hogy mégis, hogy ezzel, hogy megcsináltad, hogy 5 percig csináltad ezeket a feladatokat, rájössz arra, hogy milyen jó érzés, hogy megcsináltad, és hogy mégsem lett belőle semmi rossz dolog, semmilyen negatív élményed. És akkor miért ne folytass tovább? A 3 legfontosabb feladat módszere, van egy ilyen taktika is. Minden reggel írd le azt, hogy kit akarsz megszólítani aznap, vagy hány főt akarsz megszólítani aznap. Kit akarsz visszakövetni aznap, kivel kell újra felvedd a kapcsolatot, legyen szó akár meglévő vásárlóról, vagy olyan ügyfélről, akinek kiküldted a katalógust, és újra felveszed vele a kapcsolatot, ugye megcsinálod az utánkövetést, hogy telt a hétvégéje, sikerült átlapozni a katalógus, stb. Stb. Minden reggel írd le azt, hogy aznap milyen értéket fogsz megosztani, és melyik platformon, hogyan fogod ezt csinálni.
Hogyha ezt a három dolgot megcsinálod, akkor már építetted az üzleted. Minden nap tettél érte valamit. És egy nagyon fontos gondolat, cselekedj, mielőtt motivált lennél. Ugye sokan azt várják, hogy majd, ha motivált leszek, akkor majd utána csinálom, majd akkor cselekszem. Viszont a valóság pont ennek az ellenkezője, ugye, hogyha belegondolunk, mert nem a motiváció hozza a cselekvést, hanem a cselekvés hozza a motivációt. Tehát itt például tudom felhozni azt, hogy amikor bejelentkeztek mondjuk egy képzési csoportba, élőben ugye mennyire féltek sokan, amikor bejelentkeztek, hogy úristen, én még soha nem csináltam élő bejelentkezést, vagy egy csomagbontót, és mi lesz, hogyha nem fog sikerülni, és amikor az ember megcsinálta, tehát kvázi cselekedett, akkor utána valahogy annyira jó érzés, és utána annyira büszkék tudunk lenni magunkra, és azt mondjuk, hogy hú, hát tényleg mennyi értéket tudtunk adni több embernek ezzel, és még jobban motiváltak tudunk ezáltal lenni. És erre biztassatok mindenkit, aki a csapatotokban van, mert higgyétek el, hogy amit ti megtapasztaltok, ezt érdemes továbbadni a csapattagjaitoknak, és erre rávezetni őket, hiszen saját maguktól ugye ők sem fognak tudni elindulni, hanem nekünk kell őket erre az útra rávezetni. Használd a 2 perces szabályt. Ha egy feladat kevesebb, mint 2 perc, akkor ha lehetőséged van rá, akkor csináld meg azonnal. Nem kell, hogy otthon legyen az ember. Bárhol meg. Tényleg ez az üzlet, ez a szabadság üzlete. Ezt lehet útközben csinálni, autóvezetés közben, nyaralás közben, orvosra várva. És ezeket azért mondom, mert én is tulajdonképpen 9 éve ezt csinálom. És bárhol vagyok, nekem tulajdonképpen mindannyiunk kezdébe már, ugye a virtuális térben az internet segítségével a kezünkben fogjuk az egész üzletünket egy telefon segítségével és az internet segítségével. Tehát nincsenek ma már akadályok. Tehát, hogyha úgy vesszük, akkor az egész világ tud tulajdonképpen a játszóterünk lenni. Értsétek jól ezt a játszóterünk szót, jó? Tehát tényleg nincsenek itt most már határok. Szóval például ugye mi tart kevesebb, mint 2 perc, válasz egy üzenetre, érdeklődőnek való visszahívása, esemény meghívó elküldése, akár egy Zoom előadása, ugye, nem tudom, hogy meghívtátok-e a csapattársaitokat, holnap ismét lesz lehetőségetek, tudjátok, jó, holnap 6 órakor a marketing tervről beszélgettünk Zoom előadásban, tehát érdemes ugye hát a hatástöbbszöröződés elvét alkalmazni, hiszen ezért vagyunk multilevel marketing üzletben. Időblokkok használata. Nem tudom, hogy ezt kipróbáltátok-e. Nekem volt olyan időszak ez alatt a 9 év alatt, amikor nekem be kellett vezetnem, mert úgy éreztem, hogy szétcsúszok. Ugye olyan nagy lett a csapat, és annyi feladat volt, és mellette ugye én is folyamatosan szólítom meg az embereket, mert azért mellette nekem is van magánéletem, hogy muszáj volt időblokkokat bevezetnem. Tehát ez azt jelenti, hogy nem szabad azt érezned, hogy te egész nap ezzel az üzlettel foglalkozol. És tulajdonképpen akkor nagyon hamar ki tudsz merülni, ki tudsz égni, hanem határozd meg konkrét időintervallumokat, amikor az üzlettel foglalkozol. Ugye mindenki saját maga tudja, hogy mikor van erre ideje, délelőtt, délután, este, ezt mindenki saját maga el tudja dönteni. Jó, és akkor ezt így fel tudjátok magatoknak vezetni,
mit tudom én, 9 órától 10 óráig kapcsolatépítés, 13 órától 13:30-ig utánkövetés, 19 órától 20 óráig csapatmunka, de ezt mindenki saját magának, hiszen itt mindenki a saját maga üzletét építi. Jó, tehát a fókusz, nagyon fontos a fókusz, csökkenteni tudja a halogatást. A sikeres emelemesek titka nem az, hogy mindig motiváltak, nem az, hogy soha nem félnek, nem az, hogy tökéletesek, hanem az, hogy a félelmük ellenére is cselekszenek. Ők is kapnak elutasítást, mindig mindenki kap, ez színtől független, higgyétek el. Mindenki tud bizonytalan lenni néha. Mindenki elfárad néha. A különbség az, hogy ennek ellenére ugye nem várjuk meg a tökéletes pillanatot. Tehát ne várjuk meg azt, hogy minden tökéletes legyen, mert olyan szinte sosincs. Oké. Szóval a záró gondolat, hiszen most már 10 perc alatt vagyunk, 8 percünk van még hátra. A halogatás tehát nem egy fal, hanem egy ajtó. Mindenképpen ajtóként tekintsetek rá. Minden alkalommal, amikor legyőzöd, akkor erősebbé tudsz válni. Az MLM-ben nem az nyer, aki a legtöbbet tudja, nem az, aki a legjobb előadó, és nem is az, akinek a legtöbb követője van, hanem az, aki minden nap, nap mint nap megteszi azokat az apró lépéseket, amelyeket mások folyamatosan holnapra, vagy jövő hétre, vagy a következő kampányra halogatnak. És a legjobb nap az indulásra soha nem a holnap lesz, hanem mikor, hanem most. Na hát én ennyit akartam nektek mára erről a témakörről mondani. Maradt még 7 percünk. Van esetleg bármilyen kérdésetek, ami megfogalmazódott bennetek, vagy tapasztalat, akkor szívesen meghallgatjuk szerintem egymást, és átadjuk egymásnak a tapasztalatokat. Hát én nem tudtam jegyzetelni, mert hogy olyan a kezem, amilyen. Így majd YouTube-on, hogyha visszanézem, és már olyan rendben jön a kezem, akkor jegyzetelek. Nem, most csak figyeltem. Rendben. Tudtam-e segíteni? Igen, sokat tudtál segíteni. Örülök neki. Még amíg kimarad, bocsánat, így bevillant, nem tudom, hogy próbáltatok-e ilyen időblokkokat csinálni. Lehet, hogy erről csak elkezdtem beszélni, aztán így elsiklottam felette. Ugye itt van az okos telefonunk a kezünkben, és hát tudjátok, van ezen az ébresztő funkció. És én például, én imádok olvasni, de én pontosan tudom, hogy ha naponta 15 percet olvasok, akkor az nagyon-nagyon sokban tud segíteni, sok mindenben, ugye a kommunikációban, személyiségfejlesztésben, stb. És én úgy szoktam olvasni, hogy fogom, beállítom szépen az ébresztőmet, ugye megnézem, hogy hány óra, ráteszek 15 percet, kész, kikapcsolom az értesítő gombot, félreteszem a telefont, előveszem a könyvet, és szépen, amikor letelik a 15 perc, akkor jelez nekem a telefonom. Most ugyanígy lehet időblokkokat csinálni az üzletünkben. Mindenképpen én azt javaslom nektek, hogy azt a feladatot, amitől úgymond féltek, vagy ami nem annyira fekszik nektek, azt érdemes inkább reggel megcsinálni, akár munkába indulás előtt. Akár egy 10 percben, maximum 15 percben, nem kell több, higgyétek el. Mert ha már ezzel reggel túl vagytok, úgymond, akkor utána egész nap másképp fogjátok magatokat érezni. Utána már büszkék lesztek arra, hogy fú, de jó, én már reggel megtettem. De hogyha ugye az ember elmegy munkába, végigcsinálja a napot, és akkor egész napot dolgozik benne az, hogy úristen, majd hazamegyek, és majd délután, és majd este, de és addigra már az ember hullafáradt, már nem tud úgy fókuszálni,
nem tud esetleg egy videót sem úgy megcsinálni, vagy nem tud úgy az emberekhez hozzászólni, teljesen természetes, és akkor eljön az este, és akkor hulla vagyok, majd holnap, majd jövő héten. És ugye ebből is ki tud alakulni a halogatás. Tehát én azt javaslom, mondom saját tapasztalat, én is azt csináltam kezdettől fogva, reggelig mert akkor még 2 kávét meg tudtam inni, akkor még nem volt olyan magas a vérnyomásom, reggeli 2 kávé között fogtam, és kiküldtem ugye a megkereséseimet. És érdemes esetleg 15-20 perces időblokkokat felállítani, saját magatoknak felírni, hogy az alatt a 15-20 perc alatt mit akartok csinálni, akár beállítani segítségként az ébresztő funkciót, és amikor letelik az a 15-20 perc az adott feladatra, akkor utána tartani mondjuk egy 10 perc szünetet. Közben elmenni, ezt csinálni, azt csinálni. És akkor még egy ilyen időblokk. És naponta, hogyha egy 3-4 ilyen időblokkot csináltok, mondjuk 15 percesével, akkor ugye tulajdonképpen az mondjuk 4x15 perc, ugye az emberek között számolva is egy óra. Persze, közben ugye a szünetek, értitek? És mégsem az van, hogy úristen, akkor, mert milyen az ember feje? Hú, most ezt is kéne csinálni, most azt is kéne csinálni, és akkor egy káosz lesz a fejünkbe. De hogyha meghatározzuk saját magunknak, hogy oké, akkor én most 15 percen keresztül mondjuk csupán a posztokkal foglalkozok, vagy azzal, hogy megcsináljak egy videót, megcsinálom, pipa, 10 perc szünet, következő 15 percben megkeresem a csapattársaimat, felveszem velük a kapcsolatot. Oké, pipa, szünet. Következő 15 percben olvasok könyvet. Megvan, pipa, önfejlesztés is megvolt. Következő 15 percben, most tényleg csak példákat mondok, mit tudom én, kiteszem a posztjaimat ebbe a csoportba, abba a csoportba, és kommentelek a csapattársaimhoz. Pipa, és kész, és ennyi. És már nincs az a káosz a fejben, ugye sokszor szerintem ti is érezhetitek azt, hogy most akkor ide kapok, oda kapok, most ő rám ír, most akkor neki válaszolok, és már elfelejtjük, hogy hol is tartottunk, mibe is kezdtünk bele, így van? Legalábbis én ezt Igen. tartom sokszor. Hát én most ezt a könyvet kezdtem el olvasni, amit doboson vettem, Aha, nagyon jó. és így kiemelem, ami szerintem fontosabb, Szuper. hogy vissza tudjam keresni. Bár, hogyha végigolvastam, akkor majd továbbítom Andinak. De jó, Így, nagyon jó. így egyeztünk meg van egy másik könyv is Nyíri Zolitól, amit szintén ott vettem, meg most úton van Budapestre egy könyváruházból 2 példányos könyv, hogy ne csak én dolgozzak, hanem az alattam levőket is hogy lehet noszoktatni, és potom 1500 forinté, De jó. úgyhogy rendeltem 2 példányt, az egyiket továbbítani fogom Évinek, Nagyon jó, szuper, szuper. úgyhogy hát bízom benne, hogy ugyanolyan nagy segítség lesz, mint a 24-es kisokos, amit elküldtem egy munkatársamtól Évinek, Uh-huh. ahogy csatlakozott hozzám. Biztos vagyok benne. Bár most már fele annyit nem ér az a kisokos, mint annak idején ért, mert sok minden változott, ugye az első 3 lépéstől kezdve, Így van. a pontokon keresztül minden is, Uh-huh. úgyhogy hát Jó. bízom benne, hogy ezzel is tudok segíteni Évinek is. Mindennel tud segíteni, így van. Hát én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ugye letelt az idő, és én meg is állítom a felvételt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és találkozunk akkor 2 hét múlva egy ilyen előadás keretén belül. Uh, Várjatok.